Ebben a videóban arra szeretnénk választ adni, hogy miért és kinek jó az elektromos kerékpár. Sokakban él téves kép arról, hogy mi is az az elektromos kerékpár. Azt hiszik, hogy időseknek való, hogy a lusták használják, vagy meg hogy felesleges pénzkidobás. Pedig a valóságban a mozgást szerető aktív embereknek való, és ráadásul költségtakarékos. Az emberek többsége összekeveri az elektromos kerékpárt és az elektromos robogót. Ugyanis sok elektromos robogót elektromos kerékpárnak hívnak. Nézzük akkor a különbséget. Az elektromos robogó, ahogy a bal oldali képen is lehet látni, olyan elektromos motor, melynek esetleg van pedálja. Az elektromos kerékpár, mely a jobb oldalon látható, viszont olyan kerékpár, melynek van elektromos rásegítése. A különbség nagyon jelentős. Nézzük egyenként. Az elektromos robogót elektromotor hajtja, nem pedig pedál. Ennek megfelelően, ha az akkumulátor lemerül, pedállal nem, vagy csak nehezen használható. Nagyon nehéz, akár 60-80 kg, és nem testmozgási célból használják. Az elektromos kerékpár viszont egy olyan kerékpár, melyet pedállal hajtunk, az elektromos motor pedig besegít a hajtásba, tehát az akkumulátor esetleges lemerülése esetén is könnyen használható. Sokkal könnyebb egy elektromos robogónál, jellemzően csak 15-25 kg. Aktív, tudatos életet élő, mozgást szerető emberek használják. Miért is jó tehát egy elektromos kerékpár? Ugyanolyan hasznos az egészségre, mint egy normál kerékpár, sőt, még akár izzadás nélkül is lehet vele munkába járni. Könnyű vele felmenni az emelkedőre. Kevésbé edzettek is megtehetnek vele hosszabb túrát, nem jelent gondot a nagy csomag vagy gyerek utánfutó cipelése, könnyebb vele gyorsítani vagy leküzdeni az ellenszelet. Sőt, ráadásul a legolcsóbb közlekedési mód, nem csak az autónál, vagy a tömegközlekedésnél, vagy a gyaloglásnál, de még a normál kerékpárnál is olcsóbb. 1 kilométer megtétele egy tanulmány szerint elektromos kerékpárral akár 75%-kal olcsóbb, mint a normál kerékpáron, és 99%-kal, mint az autóval. Ez a tanulmány letölthető az ambringa.hu/tudástár linkről. Az elektromos kerékpárral tehát olcsóbb, egészségesebb, környezetkímélőbb és nagyobb élmény biciklizni. Kinek való? Neked való, ha dombos vidéken biciklizel, és nem mindig öröm az emelkedők leküzdése. Vagy ha olcsó, gyors, környezetkímélő módot keresel a munkába járásra. Vagy ha együtt szeretnél kerékpározni pároddal, de kevésbé vagy edzett nála. Ha nagy terheket szoktál vinni a kerékpároddal, például gyereket, gyerek után futó csomagokat. Ha dinamikusabban akarsz gyorsítani. Ha legegészségesebb és legolcsóbb közlekedési módot keresed. Szeretnél kipróbálni elektromos kerékpárt? Jelentkezz elektromos kerékpár kipróbálási lehetőségünkre a www.elektromos-kerékpár.ambringa.hu oldalon. Várjuk jelentkezésedet!